összegyűjtöttél minket, mint ahogy a jó pásztor összegyűjti az elveszett juhait. A tak si nás vytiahol z hlbin a postavil si naše nohy na skalu. És kiragadtál minket a mélységből, és sziklára állítottad a lábunkat. Ďakujeme ti za to, Pán Ježišu, že si prišiel na tento hriechom poškvrnený svet. Köszönjük neked, Úr Jézus, hogy eljöttél erre a bűnnel terhelt világra. Ďakujeme ti za to, že si nevyberal sympatických a nesympatických. Köszönöm, hogy te nem válogattál az emberek között, hogy ki rokonszenves, ki pedig nem. Ale ty si si všetkých tých, ktorí počuli tvoj hlas, zavolal k sebe. De mindenkit magadhoz hívtál, aki meghallotta a hangodat. És köszönöm neked, Úr Jézus, azt is, hogy mindig ugyanaz vagy. És hűek akarunk lenni hozzád. Szeretni akarunk téged. Chceme ťa nasledovať. Követni akarunk téged. Chceme ti byť verní, Pane Ježišu. Hűek akarunk lenni hozzád, Úr Jézus. Až pokiaľ žijeme na tomto svete. Egészen a végig, amíg élünk ezen a földön. Ó, Uram, növekedni akarunk. Do tých rozmerov. Akkorára. Ako je to tvoja predstava. Ahogyan azt te elképzeled. A my chceme ísť tých tvojich predstavách. És mi a te elképzeléseidet akarjuk megvalósítani. Mi nechceme ísť ľudských predstavách. Nem akarunk emberi elképzeléseket megvalósítani. Mi chceme rásť smerom dolu. Lefelé akarunk nőni. Nie tak, ako ľudia rastú. Nem úgy, ahogy az emberek növekszenek. A idú za svojimi kariérami a slávami. És a saját karrierjüket és építik, és a saját dicsőségüket. Ale mi chceme rásť smerom dole. Mi lefelé akarunk növekedni. Na tvoju česť a na tvoju slávu. A te tisztességedre és dicsőségedre. A tak sa osláv medzi nami. És ezért kérünk, hogy dicsőítsd meg magad a közöttünk. Hovor k našim srdciam. Szólj kérlek a szívünkhöz. Lebo ty si povedal, že tvoje ovce čujú tvoj hlas. Mert te azt mondtad, hogy a te juhait hallják a te hangodat. A my chceme ísť za tebou. Mi utánad akarunk menni. A chceme byť tam, kde si aj ty. És ott akarunk lenni, ahol te vagy. Ó, ty si tam, po pravici nebeského Otca. Ó, Uram, te ott vagy a mennyei atyának a jobbján. A raz aj my tam budeme. És egyszer majd mi is ott leszünk. A tvoje slovo hovorí, že sme už tam spolu s tebou posadení. Sőt, a te ígéd azt mondja, hogy már most oda vagyunk helyezve oda vagyunk helyezve. A to je naša nádej. És ez a mi reménység. A my nechceme vypadnúť z tejto milosti. És nem akarunk kiesni ebből a kegyelemből. Pre svoju tvrdosť srdca. Kemény szívőségünk miatt. Ale chceme byť poslušní tvojmu slovu. Hanem engedelmesek akarunk lenni a te ígédnek. A tak prosíme ťa, hovor k nám. És ezért kérünk, hogy szólj hozzá. Hovor do našich srdc. Szólj a szívünkhöz. Požehnaj každé jedno srdce. Minden egyes szívet áldj meg. V tom drahom mene Pána Ježišovo. Úr Jézus drága nevében. Amen. Amen. Všetkých vás s veľmi srdečnou láskou vítam. Mindenkit nagy szeretettel üdvözlök. Máme tu z rôznych končín bratov a sestry. Különböző helyekről jöttek ide testvérek. Z Maďarska. Magyarországról is. Ale aj zo susedných dedín. Milyen szomszédos miest. Falvakból, városokból is. A takisto vítam aj našich milých hostí. Kedves vendégeinket is üdvözlöm. Ez Košice, alebo? Az egyik Kassáról jött, a másik Takže buďte srdečne vítaní. Kelet-Szlovákiából, legyetek üdvözölve. A ja by som chcel hneď na začiatok sa opýtať. Mindjárt az elején megkérdezném. Že či má niekto osobné svedectvo, s čím by sa chcel podeliť. Hogy van-e valakinek személyes bizonyság, amit meg szeretne osztani. A chcel by to nám zdieliť, tak máte možnosť. Itt a lehetőség. Ano. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Legyetek áldottak, testvérek. Náš Boh je dobrý Boh, amen. A mi Istenünk jó Isten, amen. My sme prišli z ďalekého východu spolu s kamarátom. Mi a távol keletről jöttünk a barátommal. A spolu s kamarátom slúžime Bohu ako evangelisti, mladí. És együtt szolgálunk az Úrnak, mint mik. A tak by som vám chcel, mint evangélisták. A tak by som ja chcel povedať to, čo sme mohli zažiť v tieto týždne.
És akkor ezt szeretném mondani, hogy mi mindent éltünk át ezen a héten. Viete, Božie slovo hovorí o tom, že Pán Ježiš zomrel za všetky naše choroby, hriechy, ale aj preto, aby sme mohli byť požehnaní. Isten igéje azt mondja, hogy az Úr Jézus meghalt minden betegségünkért, bűnünkért és azért is, hogy áldottak legyünk. A tak bol jeden deň, keď som sa rozhodol, že sa začnem modliť za chorých ľudí. És volt egy nap, amikor úgy döntöttem, hogy elkezdek a betegekért imádkozni. A raz, keď sme sa šli modliť spolu s kamarátmi na jednu chatu. És egyszer, amikor egy ilyen hétvégi házba mentünk imádkozni a barátaimmal. A mali sme taký čas, keď budeme iba s Bohom. És akkor időt szakítottunk arra, hogy csak az Úrral legyünk. Tak predtým sme zastavili určitú skupinu ľudí a začali sme im kázať evanjelium. És akkor megállítottunk egy embercsoportot, és elkezdtük nekik hirdetni az evangéliumot. A jedna žena nechcela moc počúvať slovo Božie. És volt ott egy asszony, aki nem nagyon akarta hallgatni Isten igéjét. A potom sa jej opýtal, či má nejakú chorobu. És aztán megkérdeztem tőle, hogy van-e valamilyen betegsége. A tak ona povedala, že má problém s bedrami, až ju boli chrbát, a má problém s krčovými žilami. Na, és akkor azt mondta, hogy több problémája is van, az egyik az a derekával, a másik a ereivel, még mi volt még? Visszereivel, meg a gerincével. A tak ja verím Božiemu slovu, čo hovorí, že na koho položíme ruku, bude uzdravený. És én hiszek Isten igéjében, amelyik azt mondja, hogy betegekre tesszük a kezünket, és azok meggyógyulnak. Tak som položil na ňu ruky, a začal som sa modliť a prikazovať, nech to odíde. Úgyhogy rátettem a kezeimet, és elkezdtem imádkozni, és parancsolni annak a betegségnek, hogy menjen el. A ta žena bola úplne uzdravená v ten moment. És az a nő abban a pillanatban teljesen meggyógyult. A tento týždeň sme mohli zažiť, máme každý týždeň máme nejaké svedectvo o uzdravení. És hétről hétre vannak ilyen bizonyságaink a gyógyulásokról. Chodíme evangelizovať von na ulice ľuďom. És járunk így utcai evangelizációkra. A tento týždeň sme mohli zažiť jedno naozaj výnimočné svedectvo. És ezen a héten egy egészen rendkívüli bizonyságunk lett. Písal som na internete jednu správu, že ten, kto potrebuje modlitby, nech mi napíše, a sa budem za neho modliť. Az internetre föltettem egy ilyen hírt, hogy akinek szüksége van imára, az jelentkezzen, és fogok érte imádkozni. A tak mi napísalo jedno dievča. És akkor írt nekem egy lány. Že na psychiatrii. Hogy a pszichiátrián van. A lekári povedali, že už sa nikdy nevylieči z tých depresií. És azt mondták neki, hogy már soha nem fog meggyógyulni a depresszióiból. A že tieto depresie budú sa zosilňovať v živote. Sőt, ezek erősödni fognak az élete folyamán. A tak ja som jej povedal, ty budeš zdravá. És én azt mondtam neki, hogy te egészséges leszel. Sadol som na vlak, šel som do Košíc na psychiatriu. Fölültem a vonatra, és elmentem Kassára, a pszichiátriára. A tam prišli aj moji kamaráti, aj Martin tam bol. És oda jöttek a barátaim is, Martin is. A tak sme položili na ňu ruky. És akkor rátettük a kezünket. A ona bola uzdravená v ten moment. És abban a pillanatban meggyógyult. A lekári povedali, že je to zázrak. Orvosok azt mondták, hogy ez csoda. A o dva dní ju prepustili domov. És két nap múlva hazaengedték. A potom na toto svedectvo reagovala žena, ktorá bola pri nej v nemocnici a mala bulimiu. És aztán erre a bizonyságra reagált egy asszony, aki ott volt a kórházban, és akinek bulémiája volt. Ale už som odišiel z Košic preč. De közben én már elmentem Kassáról. Ale ja verím, že Boh uzdravuje na diálku. De én hiszek a távgyógyításban is. A tak som sa modlil za tú ženu. És imádkoztam ezért az asszonyért. A včera som sa dozvedel správu, že stav sa začal zlepšovať, ho premiestnili na oddelenie. Jednoducho, jej stav bol zlepšený oveľa. És tegnap kaptam a hírt, hogy sokat javult az állapota, és már át is tették őt egy másik osztályra. Takýchto svedectví máme veľmi veľa. És nagyon sok ilyen bizonyságunk van. Ale my sme uvedomili sme si jednu vec. De egy dolog tudatosult bennünk. Že za to, aby mohli ľudia uveriť Pána Ježiša Krista. Hogy ahhoz, hogy az emberek higgyenek az Úr Jézus Krisztusban. Aby mohli byť oslobodení a uzdravení. Hogy meg tudjanak szabadulni és meg tudjanak gyógyulni. Musíme klásť za nich život tak, ako Pán Ježiš položil život za nás. Ahhoz le kell nekünk is értük tenni az életünket, ahogy az Úr Jézus letette értünk. A mi kladieme naše životy pre týchto ľudí. És hogy letesszük az életünket ezekért az emberekért. A nielen životy, ale peniaze. És a pénzünket. A Boh robí tieto zázraky. És Isten megcselekszi ezeket a csodákat. A v tom, v čom vás chcem pozbudiť. És a dolog, amiben szeretnélek benneteket pozdítani. Boh tieto veci nerobí iba so špeciálnymi nejakými ľuďmi. Hogy nem csak különleges emberekkel cselekszi ezeket Isten. Pretože Ježiš bol úplne obyčajný.
Mert Jézus az teljesen közönséges, normális ember volt. A on to chce robiť cez každého jedného človeka. És ő mindenkin keresztül akarja ezeket cselekedni. On az ako posluchneme Božie slovo a začneme jednať na základe toho slova. Mihelyt engedelmeskedünk Isten igéjének és elkezdünk a szerint cselekedni. Tak toto bolo, čím som vás chcel pozbudiť a... Ezzel szerettelek volna buzdítani benneteket. A verím, že vás to pozbudilo k tomu, aby ste mohli aj hlásať evanjelium a modliť sa za ľudí. És hiszem, hogy ez arra indított benneteket, hogy hirdessétek az evangéliumot és imádkozzatok az emberekért. Buďte požehnaní. Legyetek áldottak. Nagyon köszönjük az Úr Jézusnak. A toto povzbudenie, ktoré si priniesol. Ezt a buzdítást, amit magaddal hoztál. A aj so svojím bratom. Testvéreddel együtt. A tešíme sa, že máš to svetlo Pánovo. És örülünk, hogy az Úrnak a világosságában jársz. A tešíme sa aj z toho, že máš tú lásku k hinúcim ľuďom. És annak is örülünk, hogy szeretet van benned az elvesző emberek iránt. Lebo toto je ten základ tomu, aby sme mohli slúžiť. Mert ez az alapja annak, hogy szolgálhassunk. Lebo my musíme uvidieť tých ľudí, ktorí trpia. Mert észre kell vennünk azokat az embereket, akik szenvednek. Musíme mať s nimi súcit. Együtt kell, hogy érezzünk velük. Tak ako aj Pán Ježiš mal súcit s tými, ktorým slúžil. Ugye, hogy az Úr Jézus is együtt érzett azokkal, akiknek szolgált. A musíme cítiť tú zachraňujúcu lásku. És éreznünk kell azt a megmentő szeretetet. A to jedine Duch Svätý v nás vie vyprodukovať. És ezt csak a Szent Szellem tudja bennünk kimunkálni. Toto človek nevie sám v sebe vyprodukovať. Ezt nem tudja az ember saját magából Takže kiprodukálni. Takže veľmi sa radujem, že ste prišli. Úgyhogy nagyon örülök, hogy eljöttetek. A že ste sa zdelili. És hogy elmondtátok ezt. A ty nám tiež chceš niečo povedať? Te is akarsz valamit mondani? Én is röviden szeretnék. Ďakujem pekne za možnosť hovoriť. Köszönöm a lehetőséget. Chcel by som sa ešte chvíľku vrátiť k inému svedectvu. Egy pillanatra vissza szeretnék térni az előző bizonsághoz. Ktoré hovoril Filip o tom dievčati, čo malo depresie. Arról a lányról, akinek depressziója volt. A v podstate, ja som už dlhšie poznal. Én már régebb óta ismertem. A ona už roky bojovala s depresiami a bola viackrát na psychiatrii. És évek óta harcolt a depresszióval is volt pszichiátrián. A teraz v podstate pred týždňom, keď sa ňa boli modliť, už bola 3 týždne na nemocnici a aj povedali, že sa to bude len zhoršovať. És most, amikor mentünk oda imádkozni, akkor már 3 hete a kórházban volt, és akkor mondták az orvosok, hogy az állapota már csak romlani fog. Diagnosztikovali jej ťažkú depresiu. És ilyen súlyos depresziót diagnosztizáltak. Písal mi na Facebooku. És írt nekem a Facebookra. Tak ja som jen odpovedal, že nech to odmieta, že Boh ju uzdraví. És azt válaszoltam neki, hogy ezt utasítsa el, és Isten őt meggyógyítja. A že v jeho ranách už má uzdravenie. Ako? V jeho ranách má už uzdravenie. Hogy az ő sebeiben már meggyógyult. No a boli sme sa tam modliť. És akkor volt, elmentünk oda imádkozni. A keď sa mám priznať, bol som trošku skeptický. És be kell valljam, hogy eleinte egy kicsit skeptikus voltam. Lebo v duchu som sa hovoril, no to bude skôr také na dlhšie oslobodzovanie. Mert úgy gondoltam, hogy ez egy ilyen hosszabb szabadítási folyamat lesz. Že to možno bude na taký mesiac intenzívnej duchovnej starostlivosti. Hogy lehet, hogy szükség lesz akár egy hónapnyi ilyen intenzív lelki gondozásra. Posom vedel, že už viacej služobníkom sa za ňu modlilo. Mert tudtam, hogy már több szolgáló testvér imádkozott érte. Veľmi dobrých služobníkov, ktorých si vážim. Olyanok, akiket én nagyon nagyra becsülök. Ktoré ma ovplyvnili. Akik engem befolyásoltak is. Ktoré pokladám za svoje autority. Ako? Ktorých pokladám aj za svoje autority. Akiket én tekintéként ismerek el. Ale tiež som si uvedomoval. És az is tudatosult bennem. Ak to niekto iný neurobil, ak to niekto neurobil, hogyha ezt valaki nem tette meg, to neznamená, že to niekto iný nemôže urobiť. Hogyha nekik, tehát, hogy akkor ez nem jelenti azt, hogy valaki más nem tehetné meg. A takisto som si uvedomoval, és annak is tudatában voltam, že Ježiš uzdravuje. Hogy Jézus gyógyít. A môže robiť zázrak. És képes csodákat tenni. A my sme sa to mohli asi 10 minút. És körülbelül 10 percig imádkoztam érte. Nič extra sme necítili. Semmi extrát nem éreztünk. Mi dva s Filipom nič. Mi ketten itt a testvérrel semmit. A ostatní veľmi intenzívne. De a többiek nagyon intenzíven. Včera. És tegnap. Sme boli na mládeži. Voltunk ifjúsági összejövetelen. A bolo tam aj to dievča. És ott volt az a lány is. Bola úplne zmenená. Teljesen meg volt változva. Uvoľnená. Ilyen szabad oszlobodená. Volt. Megszabadult. A všetka sláva za to Bohu. És minden dicsőség Istené. A Boh to robil. Ezt Isten cselekedte. Takisto som sa chcel podeliť ja so svojím jedným svedectvom.
És akkor most még én is hozzátenném bizonyságot, körülbelül két hónapja történt. Dozdol veľmi ťažký čas v svojom živote. Volt egy nehéz időszak az életemben. Bol som sklamaný zo seba. Csalódtam saját magamban. Bol som sklamaný z ľudí. Csalódtam az emberekben. Ak mám byť úprimný, bol som sklamaný z Pána Boha. És hogy őszinte legyek, még az Úrban is csalódtam. Keď sme sa tak rozprávali na lavičke, bolo to asi 10 hodín večer. És amikor így beszélgettünk, körülbelül este 10-kor. Prišiel zrazu taký starší pán v papučkách. És akkor odajött egy ilyen idősebb úr papučban. Pýtať peniaze. Pénzt kérni. Nezvyknem dávať peniaze ľuďom, dávam mi radšej jedlo. Én nem szoktam pénzt adni az embereknek, hanem inkább ételt adok. Lebo viem, že keď nám peniaze, často to zneužijú a kúpia si alkohol. Mert tudom, hogyha pénzt adok nekik, akkor gyakran alkoholt vesznek rajta. Tak som išiel kúpiť pizzu. Úgyhogy mentem pizzát venni neki. Jeden trojuholník. Egy ilyen kis szeletet. A počas toho som hovoril evangélium a Bohu. És közben meg hirdettem neki az evangéliumot. Vyšiel z neho, že je veriaci. És akkor kijött belőle, hogy ő hívő. A keď bolo jasné, že nemá hlbší vzťah s Pánom a porozumenie evangéliu. Ako? Že nemá hlbší vzťah s Bohom a nerozumie správne evangéliu. Že nemá horší vzťah. Hlbší. Aha. Tehát hogy az is kiderült, hogy nincs mélyebb kapcsolata az Úrral, és az hogy az evangéliumot... Takisto povedal, že... Nem érti az evangéliumot. Köszönöm. Takisto povedal, že má cukrovku. És azt is elmondta, hogy cukorbeteg. Počas toho, jak som s ním hovoril... Közben, hogy beszéltem vele... Som činil aj pokánie vo svojom vnútri. A bensőnben bűnbánatot is gyakoroltam. A som si pýtal lásku od Boha, aby som mal k nemu. És kértem az Urat, hogy adjon szeretetet iránta. A potom sa za ňom modlil. Aztán imádkoztam érte. Prosom jeho viedol, nech sa on modlil za a prosi Pána, aby ho uzdravil. Aby nech prosi Pána, aby on ho uzdravil. És akkor mondtam neki, hogy ő kérje az Urat, hogy gyógyítsa őt. Potom sa za ňom začal modliť ja. És aztán elkezdtem én imádkozni. A keď som za ňom modlil, som cítil, že prúdi Božia moc. És amikor imádkoztam érte, akkor éreztem, hogy árad Istennek az ereje. Videl som, že sa trošku tak aj nakláňa dozadu, dopredu. És akkor láttam, hogy így hajlong is előre, hátra. A keď som sa domodlil, som sa spýtal, že čo sa stalo, keď som sa modlil. És amikor befejeztem, akkor megkérdeztem tőle, hogy mi történt, amikor imádkoztam. A on si chytil srdce. És ő megfogta a szívét. A je pál, to bol on. És azt mondta, hogy ez ő volt. A že kto on? Kérdeztem, hogy kicsoda? A mi hovoríš, keď som sa ňom modlil. Amikor imádkoztál. A prikázal som chorobe a cukrovke, aby došla preč. És amikor megparancsoltad a betegségnek, a cukorbetegségnek, hogy menjen el. Hovoril, že videl pred sebou Ježiša. Akkor mondta, hogy látta maga előtt Jézust. Ako má modré oči. Ahogy kék szeme van. Dlhé vlasy. Hosszú haja. A hovoril, že cítil, jak na neho tak, jakým niečo prúdilo. On to nevedel dobre opísať, že prúdila Božia na ňom moc. És akkor azt ugye elmondta, hogy valami ott árat, nem tudta pontosan megnevezni, hogy az Isten ereje volt. A hovoril, že ho cíti, ako Boh ho uzdravil. És akkor mondja, hogy érzi, ahogy Isten meggyógyította. A to je jedno z mnohých svedectiev a za to patrí všetka sláva Bohu. És ez az egyik én bizonságom is, ez az Isteni minden dicsőség. A chcel by som vás pozbudiť. Szeretnélek én is buzdítani benneteket. Že vôbec som sa na to necítil. Hogy egyáltalán nem éreztem úgy, hogy én erre képes lennék. Že by som sa ja mal modliť za niekoho, kto má cukrovku. Hogy nekem imádkoznom kéne valakiért, akinek cukra van. Ale to je v poriadku. De az rendben van. Ó, Boh uzdravuje. Mert Isten gyógyít. A on poctil vieru. Poctil vieru. És ő tisztességet nyilvánított ki a hittel kapcsolatban. A zjavil svoju lásku k tomu mužovi. És kinyilvánította a szeretetét az iránt, a férfi iránt. Szálló Pána Ježišovi. Dicsőség az Úr Jézusnak. Amen. Ježiš Krisztus, on neničil svojich poslucháčov. Az Úr Jézus Krisztus, ő nem tette tönkre a hallgatóit. On má s nimi súcit. Ő együtt érzett velük. A te zástup išiel za ním. És az a tömeg megkövette. Oni išli za ním v tisícoch. És ők ezrével mentek utána. Ale za farizejmi a zákonníkmi. De a farizeusok és a törvénytudók után. Nešiel nik. Senki sem ment. Viete prečo? Tudjátok miért? Lebo oni necítili s nikým, len sami so sebou. Mert azoknak van nem volt együttérzés, csak saját magukkal, csak saját maguk iránt. A preto Pán Boh im nepožehnal ich prácu. És ezért az Úr nem áldotta meg az ő munkájukat. Potom, keď prišli, stretol sa s nemocnými. Aztán, amikor betegekkel találkozott. Pán Ježiš ľútosťou bol hnutý, keď videl tých nemocných. Az Úr Jézus megindult a együttérzése miatt, amikor látta ezeket a beteg embereket.
A potom povedali, páne, keby si chcel, mohol by si nás očistiť. És akkor azt mondták, hogy uram, hogyha akarnád, megtisztíthatná bennünket. A on hovorí, chcem, buď čistý. És azt mondja, akarom, légy tiszta. A potom, keď išiel k hrobu Lazarovmu, aztán pedig, amikor a Lázár sírjához ment, aj tam on vedel, že kto je on, že on je Boží syn. Ott is ő tudta, hogy ő kicsoda, hogy ő Isten fia. Aj tam nepovedal, no, čo tu nariekate. De ott sem mondta azt, hogy mit nyivánkoltok itt. A čo tu zavádzate okolo toho hrobu. Mit galibáztok itt a sír körül? Nie. Nem. Keď videl plačúcich ľudí, mikor látta a síró embereket, zovrel duchom, akkor összeszorult a lelke, a zaplakal aj on. És ő is elkezdett sírni. Ale jeho služba nie tam končila. De nem itt ért véget a szolgálata. Tam len začala. Ott csak elkezdődött. Dobre, keď aj naša služba začína pri súcite. Jó, hogyha a mi szolgálatunk is itt kezdődik az együttérzéssel. Dobre je, keď zaplačeme nad tým v duchu, v duši, ktorému ideme slúžiť. Jó, hogyha lélekben és szellemben sírunk a fölött, aki felé megyünk szolgálni. Lebo v tom je pokora. Mert abban alázat van. Le jedine ten človek môže sa podobať Pánu Ježišovi. Csak az az ember hasonlíthat az Úr Jézusra. Kto tak prežíva ako on. Aki úgy éli át a dolgokat, mint ő. A potom postavil sa pred hrob Lazarov. Aztán pedig Lázár sírja elé át. A hovorí, odváltje ten kameň. És azt mondja, hogy gördítsétek el azt a követ, azt a sziklát. A potom pomodlil sa. És aztán imádkozott. Zagyakoval otcovi. Hálát adott az atyának, že ho vždy počuje. Hogy mindig meghallgatja. A oslovil Lazara. És megszólította Lázárt. Autoritja v moci. Tekintéllyel és hatalommal. Lazare, poď von. Lázár, jöjj ki. Keď ide veľký zástup do Nain. Nagy sokaság. Veľký zástup, keď ide do mesta Nain. Aha, amikor Nai városába ment a nagy tömeg. Tak vynášali mŕtvého. Éppen egy halottat vittek temetni Nai. Syna jednej vdovy. Egy özvegynek a fiát. A Pán Ježiš, keď videl ten plačúci zástup. És amikor az Úr Jézus látta azt a síró tömeget. Ľúto mu bolo zástupu. Akkor megindult rajta. Ľúto mu bolo tej situácie. Szánakozott azon a helyzeten. On to uvidel. Ő azt meglátta. On sa neodvrátil. Nem fordult el. On si nepovedal, za mnou ide radujúci zástup. Nem mondta azt, hogy mögöttem egy örvendező tömeg volt. A čo ma potom týchto plačúcich tu? Mit érdekelnek ezek a... My sme ináč naladení, my máme radosť. Mi máshogy vagyunk hangolva, mi tele vagyunk örömmel. Nie. Nem. Pán Ježiš plakal s plačúcimi. Az Úr Jézus sírt a sírókkal. A radoval sa s radujúcimi. És örvendezett az örülőkkel. A to je vlastne základ každej služby. És ez minden szolgálatnak az alapja. A ja vás chcem povzbudiť, moji drahí. És buzdítani szeretnélek benneteket, drága testvérek. Dokážte zaplakať. Legyetek képesek sírni. S tými, ktorí plačú. Azokkal, akik sírnak. A dokážte sa radovať s tými, ktorí sa radujú. És legyetek képesek örülni azokkal, akik örülnek. A keď to ešte neviete. És hogyha még ezt nem tudjátok. Tak to učte sa. Akkor tanuljátok. A potom budú sa diať divy a zázraky. És utána csodák és jelek fognak történni. Pretože tá láska Kristova, mert a Krisztusnak a szeretete, ktorá je skrze Ducha Svätého vyliata v našich srdciach, amely a Szent Szellem által kitöltetett a szívünkbe, tá nás bude nútiť. Az kényszeríteni fog minket. To nie tak nás len napadne. Az nem csak úgy jön. To nás nútiť bude. Hanem egyszerűen kényszerít bennünket. Tá láska, az a szeretet, ktorá je skrze Ducha Svätého vyliata v nás, amely a Szent Szellem által kitöltetett belénk. Spomínam si. Emlékszem. Jedna matka držala na ruke dieťatko. Egy anya a gyerekét a kezében tartotta. Asi tak 2,5-3-ročné mohlo byť. Körülbelül 2,5-3 éves volt. A hovorí, že brat Alexander. És azt mondja, Sándor testvér. Moje dieťa ochorelo, má vysokú horúčku. Megbetegedett a gyerekem, magas láza van. A videl som to dieťatko, ako trpí, ako bolo skleslé, utrápené. És láttam, hogy hogyan szenved az a gyerek, hogy milyen elgyötört.
prišiel som. Odamentem. Prišiel. Még közelebb. Položil som ruku na chrbátik tohoto dieťaťa. Rátettem ennek a gyereknek a hátára a kezemet. A ty horúčka odíď. Netráp toto dieťa. Te láz, menj el, ne gyötörd ezt a gyereket. Krista. Jézus nevében. A ty dieťa buď zdravé. És te gyermek légy egészséges. A išiel som ďalej. És tovább mentem. A za nejaký čas matka prišla a hovorí, klesla mu horúčka. És nem sokára jött az anya, és mondja, hogy lement a láza. A keď videli rodičia, že ako pán konal, és amikor látták a szülők, hogy az úr hogyan cselekedett, tom chlapčekovi tak do kríža stáli oči. Aznak a fiúnak így keresztbe nézett a szeme, veľmi mu zle, keresztbe állt a szeme, veľmi mu zle stáli oči. Nagyon csúnyán állt a szeme. A prišli, keď pán Ježiš takto koná, bratčánko, mohol by si sa pomodliť aj za tieto oči. És ott mondták, hogy ha az Úr Jézus így cselekszik, akkor nem imádkozhatnán a szemeiért is. A hovorím, môžeme sa modliť. És akkor mondom, igen, imádkozhatunk. Pomazal som ho olejom. Megkentem őt olajjal. Mene pána Ježiša. Az Úr Jézus nevében. Prikázal som duchu nemoci. Megparancsoltam a betegség szellemének. Ktorý zahryzol sa do jeho očí. Amelyik az ő szemébe beleette magát. A prikázal som, aby ho opustil. És megparancsoltam, hogy hagyja el. A už na druhý deň. És már másnap. Som videl. Láttam. Ako sa okolo mňa moce tento chlapček. Ahogy ott körülöttem csöntöreg ez a kisfiú. A videl som, ako mu pekne stoja oči. És láthatom, hogy milyen szépen áll a szeme. A potom, keď som odchádzal odtiaľ. És amikor már elmenőben voltam onnan. Tak matka i otec prišli a hovoria, sláva pánu. Akkor a szülők odajöttek és mondták, hogy dicsőség az Úrnak. Vidíme veľký rozdiel. Nagy különbséget látunk. A ďakujeme Pánu Bohu. És köszönjük az Úr Jézusnak. Ale musíme mať súcit. De kell, hogy legyen bennünk együttérzés. Aby sme rozumeli tým ľuďom. Hogy megértsük azokat az embereket. Nie učedník väčší ako jeho majster. Nem lehet a tanítvány nagyobb a mesterénél. A keď budeme taký ako náš majster. És hogyha olyanok leszünk, mint a mesterünk. Tak to bude dosť. Akkor az elég lesz. Nemusíme ho prevýšiť. Nem kell őt túlszárnyalnunk. Ale on vedel plakať s plačúcim. Ő tudott sírni a sírókkal. A radovať sa s radujúcim. És örülni az örvendezőkkel. A on nás učí. És ő tanít minket. A hovorí aj vy. És azt mondja, ti is. Plačte s plačúcim. Sírjatok a sírókkal. A radujte sa s radujúcim. És örüljetek az örülőkkel. A majte čas pre nich. És legyen rájuk időtök. Kráľovstvo Božie si vyžaduje veľa času. Isten királysága időigényes. Musíte vedieť si obetovať svoj čas. Tudnotok kell feláldozni az időtöket. Niekedy jeden človek si vyžiada tak veľa času. Néha egy ember is olyan sok időt igényel. Niekedy s jedným jediným človekom trávim 5 až 6 hodín času. Előfordul, hogy egyetlen egy emberrel 5-6 órát töltök. A potom tí ľudia odídu. És aztán azok az emberek elmennek. A niekedy ja 10 rokov nevidím. És néha 10 évig utána nem is látom őket. A niekto povie, no, na čo to bolo dobre? És valaki megkérdezheti, ez mire volt jó? Ale oni mali zážitok, že niekto pre nich mal čas. De nekik volt egy olyan élményük, hogy valakinek volt ideje rájuk. Mnohokrát prichádzajú tu ľudia z veľmi zďaleka. Gyakran nagyon messziről jönnek ide emberek. Aj túto minulú nedelu boli tu ľudia z veľmi ďaleka. Múlt vasárnap is nagyon messziről voltak itt emberek. Boli tu z druhého konca Čiech, z druhého konca Maďarska. Ja, voltak itt Csehország másik végéről, meg Magyarország másik végéről. Ale aj zo Slovenska, z opačného konca. És a Szlovákia másik végéről is. A videl som, že títo ľudia potrebujú, aby niekto mal pre nich čas. És látom, hogy ezeknek az embereknek szükségük van rá, hogy valakinek legyen rájuk ideje. Ľudia vedia urobiť veľké obete preto. Az emberek nagy áldozatokat tudnak hozni azért. Veľké dlhé cesty vedia urobiť preto. Nagy utakat tudnak megtenni azért. Aby niekto im mohol poslúžiť a pomôcť. Hogy valaki szolgáljon nekik és segítsen nekik. Ale ty musíš vedieť počúvať. Neked tudnod kell odafigyelni musíš rájuk. Musíš vedieť venovať svoj čas. Rászánni az idődet. A neľutovať tento čas. És nem sajnálni ezt az időt. Aj teraz pondelok tu bol jeden človek. Most hétfőn is volt itt egy ember. Kto
ktorý prišiel z Maďarska. Aký Magyarországról jött? Veľmi, veľmi bol smutný, pretože bol dotknutý nemocou. Nagyon szomorú volt, mert beteg volt. A videl som, že tento človek potrebuje mať niekoho. És láttam, hogy ennek az embernek szüksége van valakire. Kto ho privedie bližšie k Pánu Ježišovi. Aki közelebb vonja őt az Úr Jézushoz. A videl som, aký šťastný odchádzal aj so svojou manželkou. És láttam, hogy milyen boldogan távozott a feleségével együtt. Pretože niekto mal pre neho čas. Mert valakinek volt ideje rá. Pán Ježiš vždycky má pre nás čas. Úr Jézusnak mindig van ideje ránk. A Pán Ježiš vždycky, keď o polnoci, alebo akokoľvek, kedykoľvek zavoláš k nemu, prídeš k nemu, on vždy má na teba čas. Úr Jézusnak mindig van rá ideje, akár éjfélkor is, vagy bármikor hívhatod. Ale to je otázka, že či aj my vieme mať čas. A kérdés az, hogy nekünk is van-e időnk, vagy tudunk-e időt szakítani. Či vieme obetovať ten svoj čas. Tudunk-e időt áldozni. Či vieme vypočuť si ľudí. Képesek vagyunk-e meghallgatni az embereket. Či nezadusíme do nich slovo. Hogy nem fojtjuk-e beléjük a szót. A či vieme sa opýtať, to je všetko, už mi viac nechceš povedať. És képesek vagyunk-e megkérdezni tőlük, hogy ez minden, többet nem akarsz mondani? Spomínam si, ako jedna žena asi 5 hodín mi rozprávala svoj život. Emlékszem, ahogy egy asszony körülbelül 5 óra hosszáig mesélte az életét. Prvé 2 až 3 hodiny stále mala strach, že ju preruším. Az első néhány órában mindig attól félt, hogy félbeszakítom. Ale Duch Svätý mi povedal, počúvaj. De a Szent Szellem azt mondta nekem, hogy hallgasd őt. A počúval som. És akkor hallgattam. Poslúchol som hlas Ducha Svätého. Engedelmeskedtem a Szent Szellem hangjának. A už boli 2 hodiny v noci. És már éjjel 2 óra volt. A ona ešte stále rozprávala. És még mindig beszélt. A naraz stíchla. És aztán egyszer csak lecsöndesedett. A pýtam sa, to je všetko. Kérdezem tőle, ez minden? Už mi nič nechceš povedať. A semmi, máš nem akarsz mondani? A ona hovorila, ešte ma nikdy v živote nikto nevypočul. És azt mondta erre, hogy engem még soha az életben senki nem hallgatott meg. A potom som jej mohol slúžiť. És aztán szolgálhattam neki. Lebo ona celé svoje srdce vyložila. Mert ő az egész szívét kitette. A vedel som, ktoré sú tie oblasti jej živote, ktorých je treba jej slúžiť. És tudtam, hogy mik azok a területek az életében, ahol szolgálatra van szüksége. Len vtedy budeme môcť dobre slúžiť ľuďom. Csak akkor fogunk tudni jó szolgálni az embereknek. Ak budeme mať čas preto, aby si svoje srdcia vedeli otvoriť a povedať svoje bolesti. Ha lesz rá időnk, hogy megnyithassák a szívüket és elmondhassák a fájdalmaikat. Pán Ježiš mal čas na ľudí. Az Úr Jézusnak volt ideje az emberekre. A potom mal aj čas aj na odpočinok. És aztán volt ideje a pihenésre is. A to je to veľké. És ez az a nagy dolog. Že on má čas aj teraz pre nás. Hogy neki most is van ideje ránk. Chcem vás povzbudiť. Buzdítani akarlak benneteket. Veľmi som vďačný Pánu. Nagyon hálás vagyok az Úrnak. Za to, čo sa odohralo aj teraz túto nedelu. Azért, ami most vasárnap is történt. Viete, že sme krstili, myslím, okolo 19 ľudí. Tudjátok, hogy bemerítettünk körülbelül, úgy tudom, hogy 19 embert. Nie som si 100% neistý. Nem vagyok 100%-osan biztos. Nezvyknem ich počítať. Nem szoktam őket számolni. Ale niektorí mi to hovorili. De némelyek ezt mondták nekem. A veľmi som vďačný za to. És nagyon hálás vagyok azért. Že viem, že títo ľudia potrebujú tú pomoc, ten svoj čas. Mert tudom, hogy ezeknek az embereknek szükségük van segítségre, időre. A ja viem, že proste keď venujeme ten čas, investujeme do kráľovstva Božieho. És tudom, hogyha rászánjuk az időt, és befektetünk ilyen módon Isten királyságába, tak máme pocit naplnenia svojho života. Akkor úgy érezzük, hogy beteljesedtünk, hogy az életünk értelmes.
Ale ak žijeme život pre seba, de hogyha csak magunkért élünk, pre svoje vlastné obohacovanie, a saját meggazdagodásunkért, pre svoje vlastné dobro, a saját javunkért, pre svoje vlastné ciele, a saját céljainkért, hoci by sme mali 90 rokov, bár 90 évesek lehetnénk, stále človek má pocit, že ešte nežil dosť na tejto zemi. Mindig az az érzése az embernek, hogy még nem élt eleget ezen a földön. Ale keď svoj život venuješ Pánu, kráľovstvu Božiemu. De hogyha az életedet az Úrnak szánod, és Isten királyságának, tak naraz cítiš, že ten tvoj život sa naplňa. Akkor egyszer csak érzed, hogy az életed beteljesedik. Niekedy aj 30-40 ročný človek, ktorý je naplno v službe kráľovstva Božieho, néha egy 30-40 éves ember is, hogyha teljesen Isten királyságának a szolgálatában áll, má taký pocit naplnenosti života, ako keby už žil 90 rokov. Olyan az életérzése, hogy megvan telve élettel, mint hogyha már 90 évet élt volna. A ja vám to viem povedať zo svojho života. És ezt elmondhatom a saját életemből. Že ja mám taký pocit, ako keby som nie 58 rokov bol žil na tomto svete. Nekem olyan érzésem van, mint hogyha nem 58 évet éltem volna ezen a világon. Ako nejakých 105 rokov, ako Matuzálem. Hanem legalább úgy 105 évet, mint Matuzálem. On žil viacej, samozrejme. De ő még természetesen sokkal többet él. Takže to naplnenie života, így az életnek a teljessége, to je vlastne, to tajomstvo je v tom, az élet beteljesedésének tehát az a titka, že žijeme pre Pána Ježiša. Hogy az Úr Jézusnak élünk. A keď žijeme pre Pána, és amikor az Úrnak élünk, tak žijeme s Jeho srdcom, akkor az ő szívével élünk, a vidíme Jeho očami, és az ő szemével nézünk, a sme Jeho ušami, és az ő fülével hallgatunk. Na túto radosť tak prejavujem preto, és ezt az örömömet azért nyilvánítom így ki, že chcel by som povedať a povzbudiť týchto našich milých bratov a sestri. Mert szeretném ezeket a kedves testvéreket buzdítani és elmondani nekik. Ktorí ste sa nechali pokrstiť. Akik bemerítkeztetek. Že Pán má pripravený pre vás duchovný rast. Ugye az Úr szellemi növekedést készített el a számotokra. A ten duchovný rast vlastne do dvoch rozmerov sa má rozvíjať. És az a szellemi növekedés két irányba történik. Je to ako strom, ktorý ez, má svoje korene. Olyan ez, mint egy fa, amelyiknek gyökere van. A takisto má aj svoje konáre. És lombja is van. A veľmi zaujímavé je, že ten strom je vtedy stabilný a pevný. És nagyon érdekes, hogy a fa akkor stabil és szilárd. A vtedy má veľmi vysokú kvalitu. És akkor jó a minősége. Keď má podobné rozvetvenie koreňového systému, ako má rozvetvené aj vetvy. Amikor hasonló módon is mértékben vannak szétágazva a gyökerei, mint ahogy a lombja is. Tieto korene, tie sú ukryté. Ezek a gyökerek el vannak rejtve. A tie viditeľné časti, to sú tie konáre. És a látható részek azok a lombok. Na tých, to čo je viditeľné na tých konároch, sa má ukázať ovocie. Ami látható, tehát ott az ágakon, ott kellene, hogy látszódjon a gyümölcs. Ale v tom neviditeľne, tam sú tie korene. Ott a láthatatlan részben vannak a gyökerek. A Pán Ježiš Krisztus, keď vyučuje svojich, és az Úr Jézus, amikor az övéit tanítja, hovorí, že musia byť v živote nasledovníka Pána Ježiša niektoré veci viditeľné a niektoré veci skryté. Arról beszél, hogy az Úr Jézus követőinek az életében kell, hogy legyenek bizonyos látható dolgok és bizonyos rejtett dolgok. Tie viditeľné veci,
látható dolgok. Oni hovorí, nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi. Azokról azt mondja, hogy úgy fénylik az emberek előtt a ti világosságotok. Že keď vidia vaše dobré skutky. Ugye, amikor látják a ti jó cselekedeteiteket. Aby oslavovali Boha, ktorý je v nebo. Dičujíčik az Istent, aki a mennyben van. To znamená, že musia byť niektoré veci viditeľné v našom živote. Ez azt jelenti, hogy az életünkben kell, hogy legyenek bizonyos látható dolgok. Ale sú zase tiež veci, ktoré nesmú byť viditeľné. De vannak olyan dolgok is, amelyek nem szabad, hogy láthatóak legyenek. A to sú korene. És ezek a gyökerek. A to je vlastne určitý ten skrytý srdca človek. És ez a szívnek az elrejtett embere. Ktorý určuje postoj srdca toho človeka. Aki meghatározza annak az embernek, a szívének a magatartását. Vy môžete vidieť, čo ja v živote robím na vonok. Ty láthatjátok külsőleg, hogy mit teszek az életben. A dobre je, ak tie moje skutky vás pozbudzujú, že chválite Boha, ktorý je v nebesiach. És az jó, hogyha az én cselekedeteim arra indítanak benneteket, hogy dicsérjétek az Istent, aki a mennyben van. Ale vy nevidíte skryté pohnutky mojho srdca. Tehát ti nem látjátok a szívemnek a rejtett indítékait. Vy mnohé veci nevidíte v mojom živote, čo vidí len Boh. Sok dolgot nem láttok az életemben, amit csak Isten lát. A hovorí Pán Ježiš, és azt mondja az Úr Jézus, že vy keď sa modlíte, ugye, amikor imádkoztok, nestojte na ulici a neukazujte to pred všetkými, aby vás ľudia obdivovali a ako tí farizeovia, ktorí stoja na rohoch ulic. Hogy ne az emberek előtt az utcasarkokon álljatok, mint a farizeusok, hogy csodáljanak benneteket az emberek, amikor imádkoztok. Ale vojdite do svojej komórky. Hanem menjetek be az imakamrátokba. A tam v tej komórke. És ott a kamrában. Tam majte tento intimné spojenie so svojím Bohom. Ott legyen ilyen intim összeköttetésetek az Istenetekkel. A tam Boh, ktorý vidí v skrytosti, on vám odplatí zjavne. És ott Isten, aki lát itt a rejtettségben, majd nyilván megfizet nektek. Takisto, keď dávate svoje almužny. Ugyanúgy, amikor az almužnátokat adjátok. Nebuďte ako pohania. Ne legyetek olyanok, mint a pohányok. Ktorí vytrubujú pred sebou. Akik maguk előtt kürtöltetnek. Ale ty nech nevie tvoja pravá ruka, čo robí ľavá. Ne, netudia ta jobb kezet, hogy mit tesz a bal. Proste ty musíš byť pokorný vo svojom srdci. Alázatosnak kell lenned a szívedben. A tie pohnutky tvojho srdca musia byť zodpovedné jedine a prvorade Bohu. És a szívednek az indítékaival első rendűen, elsősorban Istennek vagy felelős. A potom samozrejme, že to ľudia budú vidieť aj na vonok. És aztán természetesen ezt külsőleg is fogják az emberek látni. Aj keď ako to zavrieme za tie do tej komórky, aj tak sa to prejaví. Bármennyire is bezárjuk abba a kamrába, akkor is megnyilvánul. Ale to musí byť skryté. De ennek rejtetnek kell lennie. To je princíp. Ez egy elv. Predstavte si, že rastlinka by mala obnažené korene. Képzeljétek el, hogy egy növénynek a gyökere fel lenne tárva. Alebo strom by mal von korene zo zemou. Vagy a fának a földből kiállnának a gyökerei. Viete, čo by sa stalo s tým stromom? Tudjátok, mi történne azzal a fával? Za krátky čas by vyschol. Rövid idő alatt kiszáradna. My musíme mať skryté obecenstvo s Bohom. Kell, hogy legyen nekünk egy rejtett közösségünk Istennel. My musíme mať také skryté obecenstvo s Bohom, ktoré ťahá tú životodárnu šťavu. Olyan rejtett életünk, közösségünk kell, hogy legyen Istennel, ami úgy vonja ki azt az életadó nedvet. A jednoducho v tej skrytosti s Bohom mám to tajomné obecenstvo s Pánom. És az Istennel való ebben a rejtett kapcsolatban van vele egy ilyen titokzatos közösségem. Lebo ak všetko to, čo dávam von, teda všetko to, čo prežívam s Bohom,
dávam von a môže sa stať, že niekto ešte viac dá von, ako čo prežíva s Pánom. Mert hogyha mindent leleplezek, kiteszek, amit az Úrral átélek, sőt vannak, akik többet is kitesznek, mint amit ténylegesen átélnek. A jednoducho uschne tá rastlina. Akkor az a növény kiszárad. My musíme mať skryté, tajomné obecenstvo s Bohom. Kell, hogy legyen ilyen rejtett, titokzatos közösségünk Istennel. A to, čo vychádza von z nášho života, és ami kijön az életünkből, to musí byť len určité percento, až egy bizonyos százaléka, toho, čo prežívame. Annak, amit átélünk Istennel. Aby sme nevyschli. Hogy ne száradjunk ki. Ja som poznal ľudí, ktorí sa rozbehli za Pánom. Ismertem embereket, akik elkezdtek futni az Úr után. A veľké veci prežívali s Pánom. És nagy dolgokat tapasztaltak meg az Úrral. A ľudia ich obdivovali. És az emberek csodálták őket. A ľudia proste ich uznávali. És az emberek elismerték őket. Ale títo ľudia nemali skryté obecenstvo. To svojské, to tajomné. Nemali tú svoju komórku. De ezeknek az embereknek hiányzott ez a rejtett közössége, nem volt meg ez a kamrájuk. A vyschli. És kiszáradtak. Proste prišla kríza do ich kresťanského života. Válság jött a keresztény életükbe. A tu by som vás chcel povzbudiť. És itt szeretnélek benneteket buzdítani. Vy, milí kresťanci. Ti, drága bemerítkezők, akik bemerítkeztetek. Sa aj túto nedelu, ale aj pred dvoma mesiacmi krstili. Akik most vasárnap, meg két hónappal ezelőtt bemerítkeztetek. Vy musíte hľadať veľmi hlboké obecenstvo s Pánom. Egy nagyon mély közösséget kell keresnetek az Úrral. Musíš vedieť plakať Pánovi. Tudnod kell sírnod az Úr előtt. Ale len jemu. De csak előtte. A zase len jemu sa radovať. És csak előtte örvendezni. Jemu skákať, jemu tancovať. Neki ugrándozni, neki táncolni. Tam tej zatvorenej komórke. Ott abban a rejtett imakamrában. Nestačí tancovať a vyskakovať len pred bratmi a sestrami v zhromaždení. Nem elég táncolni és ugrándozni csak a testvérek előtt a gyülekezetben. A doma v komórke to nerobíš. Otthon az imakamrában meg nem teszek. To, čo ty skáčeš v zhromaždení a to, čo dvíhaš ruky v zhromaždení. Amit te ugrándozol a gyülekezetben és a kezedet, amit fölemelsz a gyülekezetben. To môže byť len malý zlomok toho, čo ty prežíváš v skrytosti s Bohom. A čak egy töredéke lehet annak, amit Istennel való rejtettségedben átélsz. Lebo ty musíš mať v skrytosti veci. Mert kell, hogy ilyen rejtettségben legyenek a dolgok. Aby si nevyhorel. Hogy ne égél ki. Aby si mal pokračovanie, aby to tvoje duchovno malo pokračovanie. Hogy a te szellemi életednek legyen folytatása. A ako vlastne tie korene idú dole? És akkor hogyan mennek lefelé azok a gyökerek? Keď si čítam písmo. Amikor olvasom az írásokat. A listujem Bibliu. És lapozgatom a Bibliát. Prosím Ducha Svetého. Kérem a Szent Szellemet. Aby ma uvádzal do každej pravdy. Hogy vezessen el minden igazságra. Neutekám cez listy. Nem rohanok át az egyes lapokon. Ale stíším sa. Hanem lecsöndesedek. A idem do hĺbky. És mélyre hatolok. A tie jemné korienky mojej túžby poznať hĺbšie Pána. És az Urat mélyebben meg akarom ismerni, és ezek azok a kis gyökerek. Tieto jemné vlásočnice. Ezek a kis hajszálgyökerek. Oni idú za vlahou. Azok mennek a nedvesség után. A tá vlaha mi tie minerály pomáha vtrebávať. És a nedvesség segít abban, hogy ebbe a gyökérbe én betudjam ezeket písmo. Az ásványokat. Úgyha olvasod az igét. Musíš s veľkým očakávaním otvárať Bibliát. Akkor nagy várakozással kell fellapozni a Bibliát. Ku mne, Pán? Hogy mit fog megint szólni hozzám az Úr? Čím ma oslovi? Mivel fog megszólítani? A vnášať to do svojho srdca. És ezt így bevinni a szívedbe. A povedať, Páne, tu som. És azt mondanod, no, Uram, itt vagyok. Aby som činil tvoju vôľu. Hogy cselekedjem az akaratodat. Naplnil tvoje slovo. Hogy beteljesítsem az igédet. A tak, kdekoľvek listujem písme. És akkor bárhol lapozgatok az írásokban. Všade tie vlásočnice, tá túžba,
tá viera a túžba ide do hĺbky. És akkor mindenütt mennek le a mélybe ezek a hajszálgyökerek, ez a hit és ez a vágyakozás. A niekedy to sú také, také záplesky pravdy. És néha ezek az igazságnak ilyen villanásai. Ale neskôr sa to stanú mohutnými koreňmi našej viery. De később ezek hitünknek ilyen erőteljes gyökereivé válnak. Ak my nemáme toto tajomné spoločenstvo s Bohom, hogyha nekünk nincs meg ez a titokzatos közösségünk Istennel, môžeme sa navonok ako strom vyvíjať, akkor fejlődhetünk ugyan látszólag úgy, mint egy fa. Ale naši milí bratia mi iste potvrdia, že tam v Tatrách tá kalamita odhalila mnohým stromom korene. Ne itt a keletről jött testvéreim biztos igazolják azt, hogy amikor volt az a katasztrófa a Tátrában, hogy ott a gyökerekkel volt baj. Že jednoducho tie korene mnohých stromov boli plitké. Ugye nagyon sok fának nagyon sekély volt a gyökere. Viete prečo? És tudjátok miért? Lebo pod tými koreňmi boli skaly. Mert a gyökerek alatt kő volt. A tie stromy nemohli púšťať hlboko dole korene, tak len po povrchu išli tie korene. És mivel a fák nem engedhettek mélyen gyökeret azokba a sziklákba, ezért csak úgy a felszínen terjedtek. A potom, keď prišla tá výchrica, tak ich vlastne vytrhala aj od koreňov. És amikor jött az a nagy szélvihar, akkor gyökerestől kitépte. Lebo nemali hlboké korene. Mert nem volt mély a gyökerük. Mali plitké korene. Hanem sekély volt. Viete, tie plitké korene, oni nie z hĺbky berú vlahu. Tudjátok, ezek a sekély gyökerek, azok nem a mélyből veszik a nedvet. Ale oni berú vlahu z prostredia. To znamená, že poprší. Hanem a környezetükből, amikor éppen esik. Tak z toho sa riadne napijú tie korene. Akkor abból a gyökerek jól beisznak. A z toho proste sa rozvíjajú. És akkor abból fejlődnek. Ale oni nemajú stále i vlahy. De nincs ott állandóan nedvesség. Pretože tá stála vlaha ide z hĺbky. Mert az állandó nedvesség a mélyből jön. A potom, keď prídu skúšky a ťažkosti, sú vyvrátení títo služobníci. És amikor jönnek a próbák és a nehézségek, akkor ezek a szolgálók, ezek kifordulnak. A viete, čo môžu byť tie skaly? És tudjátok, mik lehetnek ktoré nám nepustia hlboko ísť dole? Sziklák, amik nem engedik, hogy mélyre hatoljunk. Nevyriešená naša minulosť. A mi megoldatlan múltunk. Ak sme mali dočinenie s okultizmom. Hogyha például okultizmussal volt kapcsolatunk. A nemáme to vyriešené. És ez még nincs lerendezve. Nemáme to vyznané. Nincs megvalva. Neprežili sme oslobodenie. Nem éltük át a szabadulást. Máme tam kameň. Akkor ott van egy kő. Alebo sme mali spory, mali sme hašterenia v rodine, alebo vo vzťahu. Vagy viszályok voltak a családban, a kapcsolatokban. A nemáme odpustené veci. És nincsenek a dolgok megbocsátva. Tak jednoducho nehľadáme to živé obecenstvo s Pánom. Akkor egyszerűen nem keressük az Úrral az élő közösséget. Prídeme do zhromaždenia. Eljövünk a gyülekezetbe. A tam prší. És akkor ott esik. Až sa tak leje. És csak úgy esik az eső. A halleluja, halleluja. És halleluja, halleluja. Riadne sa napojíme. És akkor rendesen beisszuk magunkat. Ale tam v našom živote nie sú zriadené veci. De a dolgok nincsenek elrendezve az életünkben. A žijeme z toho, čo prežijeme v zhromaždení. És abból élünk, amit átélünk a gyülekezetben. Beda nám. Jaj nekünk. My musíme hľadať komórku. Nekünk az imakamrát kell keresni. A keď uvidíme, že Pán nám pripomenie, že nemáme zriadené veci, és hogyha az Úr eszünkbe juttatja, hogy nincsenek elrendezve a dolgaink, tak ideme a odstraňujeme tie skaly. Akkor megyünk és eltávolítjuk azokat a köveket. Aby sme mohli hlboko púšťať korene. Hogy mire ereszthessük a gyökereinket. Aby sme aj v čase sucha. Hogy a szárazság idején is. Keď v zhromaždení není už halleluja. Amikor már gyülekezetben nincs halleluja. A neprší. És nem esik. Ale už každý je vypálený a vyhorený. Hanem mindenki ki van égve. Tak ešte my stále máme z hĺbky vlahu. Akkor nekünk még mindig van a mélyből jövő nedvességünk. Ja vám musím povedať.
És el kell mondjam nektek, za 43 rokov nasledovania Pána Ježiša. Az alatt a 43 év alatt, mióta az Urat követem, zažil som všeličo. Sok mindent átéltem. Zažil som aj takú duchovnú suchotu. Olyan szellemi szárazságot is átéltem. Že keď kazatelia kázali, tak sa im prášilo z úst. Ugye, amikor az ige hirdetők prédikáltak, akkor porzott a szájuk. Proste jednoducho, a ja som vedel, že ja potrebujem žiť. És én tudtam, hogy nekem élnem kell. A bola taká suchota bola. És akkora szárazság volt. Že sme sa s manželkou, my, ktorí sme mali obecenstvo s Pánom, rozhodli, že ideme sa modliť a postiť za prebudenie. Hogy mi a feleségünkkel, akiknek volt közösségünk az Úrral, eldöntöttük, hogy elmegyünk imádkozni és böjtölni az ébredésért. Ale ako sme k tomuto došli? De hogyan jutottunk mi el idáig? Asi tak, že sme mali hlboké korene. Hát úgy, hogy milyen voltak a gyökereink. Že nám nestačilo len to, čo dostávame v zhromaždení. Hogy nem értük be azzal, amit a gyülekezetben kaptunk. Ale že sme išli v tej komórke do obecenstva, hlbokého obecenstva s Bohom. Hanem, hogy az imakamrában a Istennel egy mély közösségbe mentünk. A potom v čase sucha Boh dal pramene na pustinu. És aztán a szárazság idejében Isten forrásokat adott a pusztán a mélyből. A začalo prebudenie. És elkezdődött az ébredés. A tu vás chcem povzbudiť. És itt buzdítani szeretnélek benneteket. Na toto hlboké s Bohom obecenstvo. Erre a Istennel való mély közösségre. Ráno, keď vstanete. Reggel, amikor fölkeltek. Nemyslite najprv na kávu. Ne a kávéra gondoljatok először. Ale na Pána Ježiša. Hanem az Úr Jézusra. Na ktorý ste sa pousmiali. Némelyek elmosolyodtatok. Asi máte radi tú kávu. Talán szeretitek azt a kávét. Ale vás, ktorých nevidím, aj vy sa usmievate. De ti, akiket nem látlak, ti is mosolyogtok. Ale aj vy majte radšej Pána Ježiša ako kávu, ako rannú kávu. De ti is inkább az Úr Jézus szeressétek, mint a reggeli kávét. Ak si zameníš rannú kávu s obecenstvom s Pánom Ježišom, tak nehovor, že miluješ viac Pána ako kávu. Hogyha felváltod az Úrral való közösséget a kávéval, akkor nem mondd, hogy jobban szereted az Urat, mint a kávét. A Pán Ježiš hovorí, že on nechce, aby sme mali cudzích bohov pred. És az Úr Jézus azt mondja, hogy ő nem akarja, hogy idegen isteneink legyenek. A potom, keď mi máme to obecenstvo s Pánom, és hogyha megvan az a közösségünk az Úrral, tak tam na vonku začne vyvíjať sa to ovocie na tých konároch. Akkor ott azonnak külső ágakon elkezd kifejlődni a gyümölcs. A tam svieti slnko. És ott süt a nap. Tam prichádza svetlo. Ott jön a fény. A tam dozrieva to ovocie. És ott beérik a gyümölcs. Pán Boh má čas. Az Úr Istennek van ideje. On nechá, aby dozrievalo to ovocie tvojho života. Ő hagyja, hogy az életed gyümölcse beérjen. Ja som veľmi vďačný. Nagyon hálás vagyok. Lebo mám záhradu. Mert van egy kertem. A tam som vysadil nejaký vinič. És szőlőt ültettem oda. A keď som tento rok, és amikor ebben az évben, nechal som asi o 50% viacej strapcov na viniči, ako doteraz som nechával. Az idén 50%-kal több fürtöt hagytam rajta a tőkén, mint a korábbi években. A kto si mi hovoril, no to ti nedozrie. És valaki azt mondta nekem, ez nem fog beérni. Hovorím, Pán sa postará. És én azt mondtam, az Úr gondoskodik. A musím vám povedať. És azt kell mondjam. Že teraz, keď idem do záhrady. Most, amikor megyek ki a kertbe. A môžem trhať tie zrelé strapce. És akkor le szakíthatom ezeket az érett fürtöket. Také sú sladké. Annyira édesek. Vidíte, Pán Boh našiel si čas na to, aby proste pôsobil na to, aby to ovocie dozrelo. Látjátok, az Úr talált rá időt, hogy megérleje azt a szőlőt. A ten spôsob si na to našiel. És a módját is megtalálta. Ešte pred dvomi mesiacmi sa mi zdali tak malé tie bobule, hovorím, no toto bude ako nejaké paberky len. Két hónappal ezelőtt még annyira picik voltak azok a bogyók, hogy úgy tűnt, hogy ez csak ilyen... Ja,
Yeah. Benge. Ilyen benge. Bönge lesz. No. Ale teraz vidím, že pán tomu dal požehnanie. De most már látom, hogy az Úr megáldotta. Bolo veľa slnka. Sok nap volt. Veľa tepla, veľa svetla to dostalo. Sok fény, sok meleget kapott. A ty potrebuješ chodiť vo svetle. Neked is fényben kell járnod. A ty potrebuješ chodiť v láske pánovej. Neked is az Úr szeretetében kell járnod. Veď aj ty si milovaný pánov. Hiszen te is az Úrnak a szeretetje vagy. Aby dozrelo to tvoje ovocie, ty musíš veľa lásky prežívať. Sok szeretetet kell átélned ahhoz, hogy megérjen benned a gyümölcs. A vtedy je to tvoje ovocie sladké. És csak akkor lesz édes a gyümölcsöd. Ak neprežívaš lásku pánovu, ak sa nevieš kochať v láske pánovej, nebudeš vedieť milovať okolo seba ľudí. Úgyhogy nem éled át az Úrnak a szeretetejét, és nem tudsz benne gyönyörködni, akkor nem fogod tudni szeretni az embereket. Kdo si mi povedal? Valaki azt mondta nekem. Bratšanko, ja nedostanem vôbec lásku. Sándor testvér, én egyáltalán nem kapok szeretetet. Môj muž je taký despotát, on ma nelúbi. A férjem egy zsarnok, és nem szeret. Trápi ma. Gyötör. A hovorí, nemám odkiaľ zobrať lásku, ako môžem dávať? És azt mondja, hogy nincs honnan szeretetet vennem, hogyan tudnék adni. A ja som povedal. És azt mondtam. Keby si tú lásku dávala, čo dostávaš od človeka, hogyha azt a szeretetet adnád, amit embertől kapsz, to by bola ľudská láska. Akkor az emberi szeretet lenne. A to ľudia by videli, že to je príkre, to je niečo, čo... És az emberek látnák, hogy ez nem az igazi. Ale ak to prichádza Božia láska, de hogyha az Isten szeretete, to je taká sila, akkor az akkora erő van benne, a to je také svetlo, és az akkora világosság, že jednoducho to ľudí presvieča. Hogy egyszerűen ez az embereket meg tudja győzni. Teda mi od pána bereme túto lásku. Tehát mi az Úrtól vesszük mi azt a szeretetet. Mi máme od pána svetlo. Az Úrtól vesszük a fényt. Nie z knižiek, nie z vyučovaní ľudských. Nem könyvekből és emberi tanításokból. Ale z toho obecenstva s pánom. Az Úrral való közösségből. Keď idem do komórky. Mikor megyek az imakamrába. A otvorím si Bibliu. És kinyitom a Bibliámat. A teraz som v obecenstve s ním. És a közösségben a to svetlo svieti. És világít az a fény. A to tej komórky som objatí pánovom. És az úrnak a karjába vagyok ott abban az imakamrában. Úplne ten cukor sa rozmáha, tá láska pánova sa rozmáha v mojom srdci. Az a cukor, Istennek a szeretete úgy szétárad a szívemben. Ak nemám toto svetlo z pánové, hogyha nincs ez az Úrnak ez a világossága velem, és ez a közösség, tak jednoducho tá aj moja služba je bez tej sladkosti. Akkor a szolgálatomból is hiányzik az az édesség. A niečo tam chýba. Valami ott hiányzik. A ak vám donesú kyslé ovocie, és hogyha hoznak nektek savanyú gyümölcsöt, a má svoju farbu všetko tak, že je to poriadku, és a színe rendben van, úgy néz ki, hogy minden rendben van, a zahryznete do neho, beleharaptok, a urobíte brrrr. És akkor azt mondjátok, hogy brrrr. Vidím, že niektorých z vás triaslo spolu so mnou. Látom, hogy egyesek megrázkódtatok velem együtt. No, to ovocie malo málo svetla. No, ez a gyümölcs kevés fényt kapott. Málo tepla. Kevés meleget. Vidíte? Látjátok? Taký je aj náš život. Ilyen a mi életünk is. Mi môžeme pekne hovoriť veci. Szépen mondhatjuk a dolgokat. Perfektný kresťanský tvar môžeme mať. Tökéletes keresztény formánk lehet. Ale ak niekto nás ochutná. Hogyha van, aki megkóstol bennünket. Citron ízű. Má chuť citron. Vidíte? Látjátok? My potrebujeme chodiť v tom obecenstve s pánom. Szükségünk van arra, hogy az Úrral való közösségben járjunk. Nevidajte všetko to, čo máte. Ne adjatok ki mindent, amitek van. Jednoducho choďte do obecenstva, do tajomného spojenia s Bohom. Menjetek le abba a titokzatos összeköttetésbe az Úrral. A to, čo vydávate von, to je len percento. És amit kiadtok, az csak egy százalék. Nem egy százalék, csak... Tök valamennyi százalék. Tak, valamennyi, tak. To znamená, že my musíme takto zotrvávať pána. És így kell az Úrban megmaradnunk.
Takže prosím aj vás, krstenci. Úgyhogy benneteket is kérlek, akik most merítkeztetek be. Aby ste hľadali toto obecenstvo s Pánom. Hogy keresítek az Úrral ezt a közösséget. A potom dávali aj to ovocie smerom vonok. Aztán pedig kifelé is hozzatok gyümölcsöt. A poviem vám, čo to ovocie je. És elmondom nektek, hogy mi az a gyümölcs. To je ovocie ducha. Az a szellemnek a gyümölcse. A to je láska. És ez a szeretet. Radosť. Öröm. Pokoj. Békesség. Dobrota. Jóság. Vernosť. Hűség. Krotkosť. Szelítség. Zdržanlivosť. Önuralom. A keď tieto veci máme. És hogyha ezek a dolgok megvannak bennünk. A oni sú zrele. És érettek. Tak sú sladké a priateľné. Akkor édesek is elfogadhatóak. A keď sú nepriateľné. És hogyha nem fogadhatóak el. Tak striasajú ľudí. Akkor az emberek megborzadnak tőlük. A jednoducho povedia, hovorí, dobre hovorí, ale nedobre robí. És azt mondják, hogy hát beszélni jól beszél, de nem jól cselekszik. Na, to je ten problém. Ez az a gond. Ďakujem vám za pozornosť. Köszönöm a figyelmeteket. Teraz sa budeme modliť. Most imádkozni fogunk. Drahý nebeský Oče. Drága mennyei Atyánk. Z celého srdca ti ďakujeme za tento večer. Teljes szívünkből köszönjük neked ezt az estét. Ďakujeme ti za týchto drahých mladých ľudí. Köszönjük ezeket a drága fiatal embereket. Ktorých si doniesol z ďaleka i z blízka. Akiket messziről meg közelről is ide hoztál. Ďakujem, že ich vyučuješ. Köszönöm, hogy tanítod őket. Ďakujem, že ich vedieš touto láskou. Köszönöm, hogy vezeted őt ezen a szeretetten. Ďakujem, že môžem vidieť oheň tvojho ducha v ich srdciach. Köszönöm, hogy láthatom a szívükben a te szent szellemednek a tüzét. Ako horí ich srdce. Hogyan lángol a szívük. Pre tvoje kráľovstvo. A te királyságodért. Požehnaj týchto mojich drahých. Áld meg ezeket a drága testvéreket. Prosím ťa, aby ti boli verní. Kérlek, legyenek hozzád hűek. Pevní. Szilárdak, állandóak. Požehnaj ich. Áld meg őket. Tom drahom mene Pána Ježišova. Az Úr Jézus drága nevében. Amen. Amen.